Pofátlan vagy. Zöld pofa. Figyelj. Pofafék! Fék pofafék! Megint elbasztam! És nekik ilyen nincs! Beszarok tőled! De Rita, te nem voltál itt a háromszor megcsináltam már Tomita! Nem háromszor, ez az a negyedik! Ezzel megcsináltam én, ez már negyedjére csak. Ilyen nincsen! Mindig kimondja a helytelen, és Kavica mindig a helyesen. Fix! De megint olyan Hova csinálnál? De Remi megint egy iratkomat. Hát vagy ezzel, vagy ezzel. Szívem, inkább ott egyszerűen. Pofafék! Ez jó volt. Ez egyszerű volt. Mutassál egy kormányt és nyomjál egy féket, vagy valamit. Egy padló. De szerintem Azon gondolkodtam, hogy melyiket mutassam először, mert a féket mutatom először, és utána ide mutatok, akkor majd mindenki rávágja, hogy fékpofa. És azért gondoltam, hogy De pofa. én nem tudom, mert Lassú én lassú vagyok. Hát nincs mit csinálni. A rablásnak Tamás ez a Inkább hátránya. menjél rá egyből. Menjél rá egyből. Akkor gyorsabb leszek. Ó, ez ilyen sok. Na, de Szabi, most Nem, még megint Ne igen, csináld valami ezt. kell. Na, gyere!